Nem veszem el! Nem veszem el! Nem érdekel! Nem veszem el! Nem veszem el! Kedves fiatalok, fáradjatok kicsit közelebb. Nyugas vőlegény. Tisztelt nász nép, kedves fiatalok! Azért gyűltünk ma itt mindannyian össze, hogy egymástól kérdezzétek, maradsz vagy össze. Ásó kapa nagy harang, és semminek ne legyen oka, hogy a három közül a kapa az a mennyasszony foga. Szeretitek egymást, ez világosan látszik, az örömapa is tisztes eszközökkel játszik. Itt áll a mennyasszony, a fején csolás kukker, a biztonság kedvéért azért nála is van stukker. Félve kérdezlek hát vőlegény most téged, kimondod az igent, vagy két perc múlva véged. Szóval, ha volt is ilyen, ne folytasd a harcot, így is már lőtsebek tarkítják az arcot. Mióta szeretem, már nem tudom napját. Elveszem, mert nem szeretném felhúzni az apját. Igen, elveszem, így brutálisan, rondán, de gyorsan, mert az uzé böki már bordán. Most téged kérdezlek, te mosolygós ara, bár kettőtök közt te vagy, akin nincsen semmi para. Hozzám mész a feleségül, ahhoz, aki itt áll, így józanul, vagy valamit itt áll? Megoldom ezt józanul. Mit kezdjek a piával? Jó lenne, ha játszana már valaki a cipőmmel. Fiatal korom óta csak is arra vágyom, tegyen már gerincre valaki egy ágyom. E szép nap, tehát igaz szándékot takar, legyetek hát házastársak, amit mindkettőtök akar. A legény életedért te most ne hullajts könnyed, gyere és kapard alá itt az anyakönyvet. Nem hadnak mától a csajok és a lányok, de ha most felnézek, tuti nagyot hányok. Most eljössz szépségem, hogy teljesüljön vágyad, ő lesz kivel mától megoszthatod ágyad. Azért megnézem, hogy leírtad-e a neved, mert ha nem, a faterom kijönti a beled. Na de még miután itt magatok után vértócsát hagytok, ezennel kijelentem, házastársak vagytok. Kellemes nyászutat, bár van még addig pár nap, kérnék egy nagy tapsot az ifjú párnak. Éljenek sokáig!